Jó napot kívánok, itt vagyunk Csabai Ábellel az osztály közepén, és érdeklődnék, hogy hogyan alakul a zenei karriered. Ábel, szervusz! Szervusz, nem hallottam a kérdést. A rádió hallgatóknak akkor kedvéért még egyszer megismételjük, hogy itt vagyunk az osztály közepén, és a zenei karrieredről szeretnék érdeklődni. Hát most fog elkészülni a szólóalbumom, most elkészült a legújabb dalom, a Hangokba zárva című szám. Hát nem vagyok teljesen elégedett az ének technikámmal rajta, de a szívemből énekelek rajta, és nagyon remélem, hogy ez majd érződni fog, úgyhogy remélem, hogy azért mégiscsak nagy siker lesz, annak ellenére, hogy itt az éneklésem az azért nem itt volt a legjobb. Hát az a lényeg, hogy szívből jött, és ez azt hiszem a rajongóidat meg fogja ugyanúgy érinteni, hogy az előző felvételeid. És mire számíthatunk koncertezés terén, hiszen jön a nyár? Hát még egyelőre nem szögeztünk le új időpontot, de nagyon szeretnék csinálni koncertet, ahol nagyon szeretném, nagyon sokan eljönnének. Hát még azt nincs elleköt, hogy hol, és hogy mikor, meg hogy hát tulajdonképpen még nincsenek saját számai, ezért még írok rá pár dalt mindenképpen. Még szóval kurán nem vagyunk viccesek. A legutóbbi nagy sikerű koncerted ugye egy nagyon rendhagyó helyszínen volt. Elmesélnéd a hallgatóknak, hogy ez hol is volt? Hát persze, hát úgy történt, hogy én képzésre jártam. Elnézést. Nyomorékok járnak. Ugye autodidakta módon tanultál meg nagyon jól zongorázni. Igen, ez így van, és egy kedves ismerősöm megkérte, hogy ez egyik ilyen úgynevezett magánkoncertjén szerepeljek, és megkértem egy társamat, aki kezdőzenész, hogy esetleg... Kurva anyád! Hogy esetleg kísérhetne engem, és hát nagy nehezen azért, egy nem annyira bonyolult dalt azért, nagy nehezen azért elkísért, én pedig hát kieresztettem. Hát nagy siker, az éneknek főleg nagyon nagy sikere volt, és hát így tulajdonképpen így futottam be. Hát a társam azóta nem tudom, hogy mi van vele, szerintem eltűnt a sülyeztőbe. Melletted nehéz érvényesülni, ugyebár, mert egy fantasztikus zenész vagy. Hát nyilván, mindig nehéz az, amikor egy magasabb tudású, vagy magasabb szinten álló személlyel kell együtt dolgoznod, és nem is irigylem azokat, akiknek együtt kell velem dolgozni, hát ezt a társamat se irigyeltem, a következőt se irigylem. Nem tudom, ki lesz a következő, majd meglátjuk. És tudjuk, hogy Kovács Ákos is felfigyelt a tehetségedre, de mikor lesz kész a klip? Hogy mi lesz vele kész? A klip. Úgy hallottuk, hogy videóklipet készítesz Kovács Ákossal. Igen, Ákossal nagyon szeretünk együtt dolgozni, nagyon örülök, hogy megbízunk egymásban, ezért meg tudjuk egymásról osztani a tapasztalatainkat, és mind a ketten felnézünk a másikra, ezért tudunk egymásnak segíteni, sokszor felhívjuk egymást, sokszor beszélünk, sokszor énekelünk együtt, és nagyon sokszor írunk együtt dalokat. És hát igen, Ákossal most lesz egy közös klipünk, amiben ő egy féltékeny férjet fog alakítani. Én pedig egy olyan karaktert, aki éppen elhódítja az ő feleségét, aki egyébként Oroszlán Szonya lesz a klipben. Értem. És ennek úgy hallottam, erős szexuális tartalma lesz ennek az új videóklipnek. Ezt jól tudom? Igen, hát a mennyasszonyomnak ezt majd el kell nekem nézni, mert nemrég eljegyeztem a mennyasszonyomat. Vagy Bettinek, és hát igen, van egy rész, amiben megérintem a hölgyet több ponton is, és hát smacizunk, hogy fiatalos kivezéssel éljek. Igen, feltűnően fiatalos vagy, még mindig így nagyon trendin öltözködsz, így mondom a kedves hallgatóknak. Üde vagy és friss, mi a titkod? Hát én rátaláltam az úgynevezett paleolit táplálkozásra, amivel nagyon jól tudtam régebben is kezelni az ilyen kis pattanásosságaimat, vagy a kis elhízásaimat, és hát tulajdonképpen ennek köszönhettem a jó formát, és illetve csökkentettem a számát. Tehát most már legfeljebb 2 naponta űzöm ezt, és nem nézek pornográf filmeket sem, és hát tehát a feleségem nagyon jól, vagy mennyasszonyom, ő nagyon pozitív gondolatokkal lát el engem, és ez is hozzájárul a jó belső nyugalmamhoz. Értem. Szóval te az a férfi vagy, aki a mennyasszonyára gondol, miközben véged?
Ez mindig nagyon nehéz eset. Hát ugye ez egy ilyen külön világa minden férfinak, amikor ezt a tevékenységet űzi, ilyenkor nyilván mindenki kilép a megszokott környezetéből, és hát a saját gondolatai úgy érzem, hogy azt senki sem kontrollálhatja le. Tehát azt mindig nehéz megmondani, hogy éppen mi hozza az embert lázba. Úgyhogy hát igen, tulajdonképpen erre a kérdésre a válaszom. Fantasztikus, igazán fantasztikus, ahogy amilyen nyíltan tudsz ezekről a témákról beszélni itt a hallgatóinknak. Úgy hallottam, hogy külföldre is tekintgetsz kifele. Már vannak megkeresések többek között George Michael-től. Hát egyelőre ez még egy álom. Hát nagyon szeretném, hogyha George Michael felfigyel. Egyelőre még nem hallottam a menedzseremtől, hogy ez... De én is hallottam ezt a pletykát, de egyelőre ezt még nem erősítették meg, hogy George Michael-lel lennének közös ügyeink. Igen, nagyon szeretnék külföldön befutni, és ha majd esetleg írok számokat, akkor azokat mindenképpen szeretném angol és német nyelvre is lefordítani. És úgy tudjuk, hogy a Vivat televízióban is nagyon gyakran szerepelsz mostanság, szinte már visszatérő vendég vagy. Miről a véleményed? Hát igen, a Vivat televízióval egy nagyon bizalmas kapcsolatunk van jelenleg, és nagyon sokszor adok ott interjúkat, és nagyon sokszor szerepelek a klipjeikbe. Hát most is lesz szombaton egy hosszú összeállításról, és egy interjú, amiben beszélgetek Esztivel, aki most ugye a nagy duettben énekel, SP-vel. SP is ugye nagyon jó barátom. Ez fantasztikus, és most megérkezett közben a menedzsered, Vitézi úr. Kérdezzük meg, mert a hallgatók nagyon kíváncsiak, hogy mit gondol erről a feltörekült tehetségről, Csabai Ábelről. Sziasztok! Vitézi úr vagyok. Gyakran van az, hogy kiállok Ábel mellett. Ez könnyű. Igazából szerintem nem is értem meg azt, aki nem tudna mellette kiállni, mert olyan könnyű. Ilyen szimpatikus fiú mellett ki ne állok ki most komolyan? Én kiállok, és azt hiszem, megpróbálom mindig a legjobbamat hozni. Szerintem a hallgatók nagyon kíváncsiak, hogy milyen Ábellel együtt dolgozni. Olyan, mint hogyha betennél egy vajat a mikróba, egy bő 30 percre, és aztán pedig elkennéd a kenyereden. Olyan, nagyon könnyű. Nagyon, olyan, tényleg, mint nem tudom, mint a legjobb barátoddal pacsizni. Olyan. Igaz ez? Hát mindig nehéz az embernek saját magát értékelni, hát az biztos, hogy Vitézi úrral most már nagyon régóta egy vagyis hát egy felfelé ívelő karriernek vagyunk a részesei, és hát nagyon örülök, hogyha így vélekedik rólam. Hát az biztos, hogy amikor még ő énekelt és ő zenélt, akkor ő egy hatalmas tehetség volt, és hát nagyon örülnék, hogyha egyszer sikerülne azon a szinten teljesíteni, mint annak idején ő. Igen, mert ő elismert ebben a szakmában már legalább 40 éve. Jelen van, és fantasztikus zenekarokban énekelt. Mivel foglalkozol most? Hát figyeljetek, nem én vagyok Ábel, én vagyok a menedzsere. Itt egy telefonálunk. Én azt szeretném megkérdezni, hogy maguk ezt a műsort, ezt mennyire tartják színvonalasnak? Tehát itt szóba került az önértékelés. Már elnézés, hogy én élő adásba értem. Igen, ez áll. Meg eztek közben, de mégis valamit mondjanak, hogy ezt így most, tehát hogy én nézem a tévét otthon, aztán szórakozom. Ez egy rádióműsor. Ezt a kurva rádióműsort, hogy itt maguk próbálnak jól pofázni. Zárja le. Jó, hát vége a mai műsorunknak. Köszönjük a figyelmünket, köszönjük vendégeinknek, viszont hallásra.